Köszönjük! És ahogy annak idején a sportközvetítésekre szokott lenni, megkérdezzük, hogy kedves Vitán Róbert, mi a helyzet a pályán? Köszönöm, hogy átadtál a szót. Nem, én voltam. Attól függ, kire ugye. Hol van Tibink? Látta valaki Tibit? Gyere ide! A pici intermezzo, Tibi besétál. Jó, hogy bejöttem, mint a Giga Attilájára volt itt a vezető hangtechnikus itt a városunkban, és gyorsan megbeszélni dolgokat velem. Mondta, hogy ezekből a rendszerekből szeretne megrendelni, de ez nem igaz, mert a cég egy másik termékével, a Meyerson-dal hangosít. Hát az ma itt nem kerül bemutatásra, viszont kedves pesti barátaink nyugatából ezek a rendszerek viszont bemutatásra kerülnek. Igazából a Dynacor és az Electro-Worms mellett nem kell kardoskodnom, mert aki vett és használja, tudja, hogy megbízható termék, jó termék. Nem tartozik a legolcsóbb termékek közé, viszont ha valaki egyszer megvásárolja és ezzel elkezd dolgozni, utána nehezen tud váltani és nehezen tud más termékre váltani. De nem is ez a tisztám, hogy ezt elmondjam, mert ezt elmondják a szakavatott szakemberek. Nekem az a tisztám, hogy megköszönjem mindenkinek, aki elfogadta a meghívásukat a Polyphone Szerboltok nevében, a Tudik János kollégám, üzlettársam szervezését, illetve minden olyan vendéget és személyt, aki el tudott ma jönni, és külön szeretettel köszöntjük Fakás Tamás urat, aki ugyan véletlenül került ide a Kerekes Attila barátaink jóvétávon, de nagyon örülünk neki, hogy itt van. Köszönjük szépen! Akkor átadom Bálintnak a szót. Köszönöm szépen! Rédé Bálint vagyok, szeretettel köszöntelek titeket. Gyertek közelebb, legyetek kedvesek, van még itt elől hely, majd mondom, hogy mikor kell hátra menni, felállni, leülni, de durván egy olyan 2 órát fogunk elrabolni az életetekből. 1 óra valami, kis szünet, még 1 óra valami, aztán, hogy mikor lesz vége az estének, az igazából csak rajtatok múlik, mert ha még érdekel valami, hogy meghallgatni, összehasonlítani, stb., akkor állunk rendelkezésetekre. Úgyhogy 2 órát ne álljatok végig, hozzatok magatoknak sört, van, aki nagyon jó példát mutat erre. Miről lesz most szó? Az első 1 órában Electro Voice és Dynacor bemutatókat fogunk tartani. Csak hogy rögtön tisztába rakjuk, hogy mind szólt az első intro zene. Az Electro Voice vadonatúj LKX rendszerén. Ezen az 1 darab 15-ös szígon, itt. És ezen nem megyek közelebb, jó? De hogy ezen a 12-es, meg a hozzá hasonló 12-es ládán szólt Zsuzsa és Zsolt produkciója. Mivel nem lesz szó róla, egyébként Electro Voice RE510-es kondenzátor mikrofonokon szólalt meg. Hát, melyik azért mutasd meg, mert nem mindenki tudja. Hát ő az LKX 12P, mert hogy ő aktív, és létezik belőle passzív is, az a P nélküli. Ő alatta a sub, és ő túloldalon a hasonszőrű társa, ami... Tehát egy 2.1-es rendszert hallottunk. Az LKX-ről lesz egyébként bővebben szó a most következőben. De ott tartottam, hogy 2 darab Electro Voice RE510-es mikrofon az, ami ezt a dinamika tartományt átalakította, meg egy kis kompresszor, de arról majd később. Oké, lesz egy pici szünet, addig fogyasszatok nyugodtan, és a második részben pedig itt, amit található, Focusrite hangkártyák és Novation hangszerek, ezekről lesz szó. Minden katalógust, amiről szó van, itt be tudtok gyűjteni a második asztalon. Oké. Egy pici Electro Voice, hogy honnan is jön a márka és a gyártó. 30-as években alapult, 2 illető alapította abból a célból, hogy egy amerikai foci csapatnak az edzője megfelelő módon tudjon szólni a játékosokhoz, illetve edzés során megfelelően tudja instruálni a játékosokat. És innen jött, hogy az erősített hang, ami ő megszólaltat, az a His Electric Voice, innen jött egyébként az Electro Voice megnevezés. Ugrunk egy nagyot az időben, cirka 50 év alatt azért nagyon sok olyan mikrofon és egyéb elektronikai termék kikerült a gyár kínálatából, amit nagyon híres stúdiók használnak, és az összes nagy jazz, soul és egyéb amerikai énekes használt. 98-ban került a Telexhez egyébként a cég.
ami egy mérföldkő volt az életében. Innentől lehet a német Dynakordot és az egyébként amerikai származású Electro Voice-ot egy kalap alá venni Európában. 2006-ban került a Bosch Grouphoz. A Bosch talán sokan ismerjük, háztartási gépek, autóelektronika, illetve autó fékrendszerek és egyéb. És innentől, hogy a Bosch csoporthoz került, gyakorlatilag a cégnek egy teljes portfóliója van, mert hogy egyébként biztonságtechnikával megfigyelő rendszerek, kamerák, 100 voltos vészkiürítő hangrendszerek és professzionális audiotechnika tartozik többek között a cég kínálatában. Tehát a Bosch éra óta gyakorlatilag a cég termékeiből egy teljes portfóliót, akár egy stadionnyi hangrendszert mindenhol a megfelelő helyekre ki lehet rakni és föl lehet építeni. 3 dolgot fogunk érinteni, amit kicsit jobban kivesézünk, bőven információkat tudunk még adni, akár utána, előtte, hogyha előtte már nem, mert adtam egy pár embernek, de utána, hogyha majd marad kérdés. De kezdjük rögtön az Electro Voice S44-es rendszerével. Egyébként a kivetítő, nem tudom mennyire látszik, jó napunk van, úgyhogy nehéz egy kicsit. De ugye az S44-es rendszer, amikor bejöttetek, mielőtt még a hangszeres demo volt, azelőtt hallottatok háttérzenét, egyébként Jaguart, meg Colorstar-t szoktunk így vegyesen. Azért mondom ezeket a neveket, egyébként mert például a Colorstar, a Novation hangszereknek az endorzere, tehát ők használják színpadon ezeket a hangszereket, ezért szoktunk, amikor jöttök ilyen zenekaroktól beadni zenét. Tehát ezen az S44-es rendszeren, ez egy 4.1-es rendszer, ha nem láttátok volna, vagy hallottátok, itt a szubládája, és 4 darab pici szatellitsugárzót láttok, ezek pici fehérek, ott el van rejtve, ott. Ez a hangrendszer, ez alapjában egy háttérzenei hangrendszer, tehát üzlethangosítás, bárok, pubok hangrendszere, de itt valakinek meg is tekertük egy kicsit a hangerőt, tehát durván egy 100 négyzetméteres területen elég tisztességes hangerőt képes produkálni. Nem azt mondom, hogy kinyírhatatlan, de nem ez a rendszer lényege, tehát egy jó háttérzen, amit néha meg lehet tekerni, minőségi. Erről egy picit bővebben. Az EVID, mint hangrendszer, az EV Innovation Design-nak a rövidítése, létező hangsugárzókat takar. Eddig is voltak álmennyezeti, falon kívüli, meg szubsugárzók is egyébként. Talán a falon kívüliről ezek egy ilyen bab alakúak, talán sokan ismerik. Elég nagy terhelhetőség, a kismérethez elég nagy terhelhetőség társul általában, és még kültérre is rakhatók, tehát sokszor lehet találkozni egyébként teraszon, eresz alatt, itt-ott. Maga a sugárzókészlet meg a rács az bírja a külteret. Ha egy opcionálisan megvásárolható hátsó takarólemezt vesz még hozzá az ember, akkor kirakható esőbe is. Tehát ez az EVID, ez eddig létezett. Ugyanakkor ilyen kis komplett hangrendszer az Electro Voice kínálatában eddig nem létezett. Más gyártóknál megfelelhető volt, megtalálható volt. Ennek megfelelően valahol be kellett pozícionálni ezt az új hangrendszert. Ahogy említettem, vannak piaci versenytársak, a Toának, a Bose-nak és a JBL-nek vannak már megfelelő hangrendszerei. Nem tudom, hogy látszik-e, de hogy ezek már durván nettó 130 és 170 ezer forintos ár között mozognak. Az Electro Voice az nagyjából a Bose, egyébként Magyarországon talán a legtöbben ezt a Bose használják, ez a Free Space hangrendszer, hogyha esetleg tudjátok. Ebben az árszegmensben található, viszont tudásban, minőségben nem volt nehéz, mert ő a legkésőbbi belépő. De tudásban, minőségben viszont a fölött helyezkedik el. Ahogy említettem, 100-150 négyzetméteres helységek lesugárzására alkalmas. Ha nagyobb a helységünk, mit kell csinálni? 2 kell venni belőle, és meg van oldva a dolog. Alapjából árérzékeny piacokra, tehát ahogy említettem, egy komplett hangrendszer bruttó 190 ezer forint ajánlott áron kerül forgalomba. Tehát árérzékeny piacra, de minőség iránt elkötelezett vásárlóknak van száma. Tehát azzal nem lehet versenyezni, aki a 40 ezer forintos mikrohifire vágyik, mert az megveszi a médiamárba, aztán juhé. Aki arra vágyik, hogy napi 10-12-16 órában szóljon valami, és az mondjuk 10 évig szóljon, annak való ez a hangrendszer.
Valamint olyan vásárlók, vevőknek szól, akik felismerték már azt, amit nyugaton felismertek, csak Magyarországon még nem annyi boltban, hogy a pultnál eltöltött idő, vagy egy boltban a vásárlással eltöltött idő az egyenes arányosságban áll azzal, hogy érzi magát az illető bent. Nyugaton erre komoly szakértők állnak rendelkezésre, hogy meghatározzák egy cég arculata, logója, betűtípusa, minden egyéb mellett, hogy milyen tempójú zenét, milyen hangerejű zenét, milyen stílusú zenét, milyen minőségű zenét sugározzon. Esetlegesen ezt még külön a gyerekszektorban, a férfi szektorban és a női szektorban, ha mondjuk egy ruhaboltról beszélünk, mert ez jelentkezik a kasszánál. Tehát ezekre a piacokra szálljuk ezt az Electro-Voice S44-es rendszert. Ahogy említettem, ez egy 4.1-es rendszer, alapjából létezik falon kívüli, amit itt láttok, ez a falon kívüli változat, fehérben és feketében létezik, illetve létezik álmennyezeti verzióban, ott egy darab álmennyezeti szub, 4 darab pici szatellit sugárzó található egy dobozban. Ami unikum, és ezt érdemes megjegyezni, összes többi gyártónál nem lehet alkatrészenként venni az alkotóelemeket, itt viszont lehet. Tehát simán meg tudom azt csinálni, hogy berakok egy álmennyezeti szubot, és falon kívüliek a szatelliteim. Vagy pont fordítva. El tudom rakni valahova ezt a szubledát, de muszáj nekem álmennyezeti szatelliteket használni. Ami érdekes, hogy van egy ilyen, nem annyira látszik, ezért mondom és mutatom itt középen, van egy belógatott szatellitsugárzó is. Ki tudja, ez miért lehet jó. Rohadt nagy belmagasságú helységekben. Nem kell magasról szólni, oda tudom engedni a célterületre, és oda sugárzok, ahol hallják is azt. Ezáltal egy jobb hangminőséget lehet elérni. Ez a függesztett sugárzó senkinek a kínálatában nem található meg. Könnyen szerelhető. Itt most mikrofon állványokra raktuk rá az egyszerűségképpen ezeket a kis szatellitsugárzókat, de egyébként egy igen tág határok között mozgatható gömbcsuklós rögzítési megoldása van, tehát nagyon egyszerű telepíteni, fölfúrom a falra, ráakasztom, beállítom a szöget, nagyon tág határok között, oda szólok ahova kell, és mehet is a buli. A szubsugárzó pedig, ahogy ott látjátok az oldalán, a szubsugárzóból van minden kábelezve. Minden csatlakozást megoldok, majd egy ilyen fali konzolig fölakasztom, és belecuppan a helyére a szub. Nagyon-nagyon gyors, ez a telepítőknek mondom, aki esetleg installátor szerepkörben van itt, rohadt gyorsan lehet telepíteni. Passzív a hangrendszer. Ez fontos tudni, hogy azért a 190 000 forintért nem szólal még meg magába, kell egy erősítő, de nincsen nagy erősítő kibennalma. Akár egy hifi erősítőről is meg lehet hajtani, persze strapabíróság véget érdemesebb egy valami komolyabb évkot használni. Itt egyébként arról a Dynacord PowerMate keverőről, ami egy keverő erősítő, arról hajtottuk meg ezt a hangrendszert. A hátulján Phoenix csatlakozók találhatók, ezek a zöld, gyorsan szerelhető, csavarhúzóval szerelhető csatlakozók. Ki lehet találni, hogy egyébként mennyi csatlakozó kellene ehhez a 4.1-es rendszerhez, mindegyik végén a kábeleknek. De ezeket a csatlakozókat tartalmazza a hangrendszer, benne van a dobozban, nem egy csatlakozó temető. Tehát egyébként ehhez kéne egy 10 000 forintnyi Nemuzik csatlakozó, ami megdrágítja a rendszer árát, itt nincs erre szükség. Jó hír, hogy a Dynacord keverőerősítőben is ilyen Phoenix típusú a kimenő, tehát ez a omikus kimenő rész, vagy van ilyen kimenő rész is, úgyhogy nem kell csatlakozóra költeni. Számtalan konfigurációs lehetőség, mi most itt omikusan hajtjuk, 8 ohmos hangrendszerként, sztereóban. Fontos a sztereó, nagyon sok hangrendszer nem tudja a sztereót, ami amiatt lehet gond, hogy egy pontból hallunk mindent, és nincs meg az a kellemes térérzetünk, hogy körbeölel a zene, mindig egy pontra fókuszálunk, hogyha mono hangrendszert hallunk, a hozzánk közelebbi pontban. Tehát ezt lehet sztereó módon hajtani, ami jó hír, hogy van beépített trafója, lehet 100 voltosan is hajtani. Nem kell előre eldönteni, hogy ilyet veszek vagy olyat, amikor így bepakolom, akkor kiderül, hogy mire akarom állítani. Pici szatellitsugárzók, nem, kezdjük először a szubbal, 200 wattos programteljesítmény, 8 ohmos sugárzó, az amiatt érdekes, hogy elég mélyre megy, vannak kellemes kis kerek mély hangjai. A kis szatellitek pedig 30 wattosak, de összességében durván egy ilyen 400 wattot érdemes belepumpálni a rendszerbe, és így megszólal elég erőteljesen.
90 fokos, hogyha a lesugárzása egy ilyen kicsi, kompakt szatellitnek, vagyis ha egy terem 4 sarkából lerakom, pont kijön a 360 fok. Meg is vagyunk. Szubot valahol érdemes így félúton elhelyezni, mint ahogy mi tettük, és teljesen tökéletes a tér. Ahogy említettem, elég erőteljes, hogyha megtekerjük, durván olyan 100 decibel körüli hangnyomás kijön ebből a rendszerből, amellett már nehéz beszélgetni. Az a hangnyomás. Tehát, hogy egy ilyen félúton a háttérzenei és az előtérzenei, az egy ilyen hülye megfogalmazás, angolul létezik a foreground music. Ha valaki tudja, hogy lehet jól fordítani, akkor tegye fel a kezét. Tehát ez így félúton van valahol a kettő között, az a lényeg, hogy meg lehet tekerni. Ahogy említettem, a subba megy bele a sztereójel, és onnan van kikábelezve 4 darab szatellit sugárzó, tehát elég egyszerű a kábelezése is. Valamint a subba van az összes hangváltó, ami akusztikusan hallhatatlan, tehát nem annyira lehet szétválasztani, persze valamennyire lehet, de hogy arra törekedtek a mérnökök, hogy ne halljuk, hogy honnan szól a sub, hallunk egy ilyen kerek, szép egészet valahonnan. Ez a kis ábra jellemzi a frekvencia menetét, én itt jobban látom, hogyha akarjátok, nézzétek meg. Tehát az a lényeg, hogy kicsit szubtöbbletes, de az kell is egy nagyon sokfajta zenéhez, de egyébként egy viszonylag lineáris hangképe van.